Na, egy ilyen gyönyörű szállodára kellett jönnünk javítani. Ez egy vadonatúj szálloda. És meg lehet tekinteni az olasz bádogos munkát. Milyen szépen dolgoznak az olaszok. Kezdjük talán egy kis falfedéssel. Tudják, hogy sündisznó jellegű falfedés. Így kell valamit. Ez egy új technológia az olaszoktól. Ez az olaszoktól, ez egy vadonatúj technológia. Van mit tanulni. Ez így néz ki a fedés. Csodálatra méltó ez a perspektúra. Igen? Igen. Ezt úgy hívják, hogy galaxis halmaz. Így szoktunk összetoldani egy nem tudom, Koni, hány százmilliós beruházás volt ez? Még megsatszolni se tudom. Ezt a mádogos munkát, ez... Szeretnék nektek megmutatni egy falfedés végét lezáró vízorozás szakszerű módon. Ennek így kell kinézni. Hát igen, Magyarországon ezt tanítani kéne. Igen, akkor megnézzünk egy falfedés sarok összedolgozást olasz módra. Így. Ennek így kell kinézni, kérem. Így kell kinézni. Szakszerű nevét tudod, Zsolt? Így kell kinézni, így kell valamit összerakni. Szakszerű nevét. Úgy hívják ezt vízfolyásnak. Visszafele rakjuk. Így kell kinéznie. Az egész ilyen. Innen nézve úgy néz ki, mint egy... Hát csak azt a jelzőt tudnám neki adni, hogy milyen sündisznó feeling. Itt van egy gyönyörű szép tető, kényelmesen meg lehet állni, és kényelmesen ilyen szép szakmunkát lehet végezni. Igen, itt is egy ilyen, ezek az elemek, ezek itt nem tudom mit célt szolgálnak, vízfolyással visszafele, itt a víz hagy menjen kifele. Igen. Itt egy újabb gyönyörű, összefarcolva, szépen, ezt úgy hívják itt, ez egy galaxis csavarhalmaz. Olaszország, igen. Látszik, hogy ők építik a Ferrarit, nem azért? És meg lehet tekinteni egy újabb falfedés levízorozást szakszerű olasz módra. Ennek így kell kinéznie. Így itt a másik oldalon, ez még szebb talán, így. Véglemezt, már most utólag oda raktam, de az a ragasztócsík volt a véglemez. Igen. Hát ezt így mutasd. Na, ezt így kell ide rakni olasz módra. Olaszország ide jött dolgozni Magyarországra, megmutatni a bádogos szakma rejtelmeit. Igen. Akkor, hát itt is ilyen gyönyörű. Levízorozva, így kell sündisznó módra megoldani valamit. Ez egy vadonatúj szálloda. Van még itt rutin, ezt úgy hívják, hogy verépfészek. Itt az olaszok itt csináltak ide így. És akkor ide be tud költözni a verép. Ott szépen hagy folyjon befele a víz. Ott is hagy menjen befele a víz. Az itató Ja igen, itt isznak a verébitató. A verépfészek a másik oldalt van lavati. Még itt a sarkát nem mutattam meg itt a tisztelt közönségnek. Itt ezt a vízorozás. Így is meg lehet oldani valamit olasz módra. Sík szakmunka. Így kell kinézni egy ilyen baró vadúj tetőnek. Konikám, mit szólsz a szakmunkához? Ugye, hogy mindig tanul az ember, ugye? Mindig fejlődik. Igen. Itt is a sündisznó feeling, ezt úgy hívják, hogy
csavar galaxis halmaz a falfedés. Hát az is nem is tudom, mint egy saktábla, vagy talán milyen szoknám hasonlítani, az a Go játék. Megint ezt úgy hívják itt, hogy madáritató, szuszjuk. Így kell eltakarni a dolgokat rutinból. Ott van egy lyuk, az azért, hogy ott tudjon diletálni, meg ki is befolyni a víz, ha akar. Ezt innen is. Jézus Isten. Megjöttünk. Jó, az a párkány. Igen, hát ezt ennyi egyelőre, a tető többi részén még nem voltunk. Ja, hát igen, ott még ott lentebb is. A fóliát azt úgy rajta kell hagyni, a párkányon. Oda még nem is mentünk, nem is mertem még egyelőre. Szerintem momentán elég ennyi. Majd azon a másik épületen is, ott azon is lesz szakmunka, úgy érzem.